Itt van a csapataim. Kaptam a spanyolt, meg minden. Portugália csapatom. Hallod, Balázs? És megmutatom, hogy szoktam játszani. Ha szarok lesz, akkor simán fogom lomni. Norvégia! Portugália csapatom, ott van minden. Én szoktam élőzni, meg minden. Hogy minden. Na, nézzük, hogy el fognak győzni. És Portugália van. Norvégia. Akkor van. Hoppá! Ott még a labda. Elpasszolom. És akkor... Fölül sikerül. Viszont el kell menni. Ez nem jó sikerült. Lesúrt. Mindjárt jön a java. A java. Figyelnek. Mindjárt beindulok. És akkor... A java kellett volna. Bakra. A java. Java. Ott indulok. Bum. Ó, mindjárt. Gól! Ez az! Vártam mióta. Jót vártam, hogy gól legyen. Tudod, hogy ilyen fogok nyerni. Java! Az nem bement. Nézzük ezt. Itt oroszok vannak. Hallom.
Ez minek kellett kirúgni? Ott van. Easy. Ez most hagyják. Még előtt még azt csinálták, hogy nem fogok nyerni. Végén azt fogják csinálni. Na. No, ez jó volt, ez olyan. Most jön a java. A java. A java. A java. Ne! De mindig. Most. Vége. Lát,